megalakult a Vendéglátós Mesterek Klubja. Július 1-től már büntetnek a parlagfüves területekért. Önkormányzati napközis tábor a gyerekeknek. Jó estét kívánok! Június 27-e van, ez az Aktuális, a térség legfrissebb híreivel. Már is kezdünk. Vendéglátós mestereknek és helyi termelőknek szervezett közös szakmai programot a Heves megyei Kereskedelmi és Iparkamara. A program célja elsősorban a vendéglátásban dolgozók kapcsolati tőkéjének bővítése volt. Az eseményen tartotta alakuló ülését a Vendéglátós Mesterek Klubja, melynek tagjai a szakmával kapcsolatos fejlesztéseken fognak dolgozni. A vendéglátóiparban dolgozó, illetve az üzletággal valamilyen formában kapcsolatban lévő szakembereket hívta meg legutóbbi EGRI rendezvényére a Heves megyei Kereskedelmi és Iparkamara. A szakmai találkozót szervezők két fontos célt fogalmaztak meg. Egyrészt a vendéglátóiparban működő hatósági kapcsolatoknak a kérdésére, tehát lesz itt előadás arról, hogy milyen szabályokat és hogyan kell ahhoz betartani, hogy egy jól működő vállalkozásunk legyen hatósági szemmel is. A másik pedig az, hogy vendéglátóipari vállalkozások találkozhassanak a megyében vagy a megye környezetében működő helyi termelőkkel. Azért, hogy megismerhessék ezeket az ízeket, ízvilágokat, meg lehetőségeket, amiket ők biztosítanak. Az eseményen megjelent kézműves mesterek kóstolóval várták kollégáikat, valamint lehetőségük nyílt a kapcsolatrendszerük bővítésére is. Mátrába, párszállodába szállítok, tehát én a falusi vendéglátással foglalkozom, de úgy szeretem, hogyha ez fele-fele arányban van, hogy szállítok is, meg oda jöjjön a vendég. A kézműves termékek között igazi kuriózumokkal is megismerkedhettek a résztvevők. Ilyen volt például egy Abád Szalóki csokoládé készítő súlyommal töltött édessége. Európa szerte vöröskönyves, vagyis védett növényről van szó, de nálunk Magyarországon nagyon jól érzi magát. Mi ennek a növénynek a termését gyűjtjük be, még zöld állapotában, tisztítjuk, daráljuk, és egy eljárás után szörpöt főzünk belőle. Tehát gyakorlatilag így tesszük alkalmassá arra, hogy ezt követően bombonok, illetve csokoládék ízesítő anyagaként fel tudjuk használni. Az eseményen megalakult a Vendéglátós Mesterek Klubja. A cukrászokból, szakácsokból, pincérekből, vendéglátóipari egységüzemeltetőkből és oktatókból álló tagok tapasztalataikat felhasználva közösen igyekeznek fejleszteni ezt a szakmát. Fel kell mérnünk azt, hogy jelen pillanatban most milyen súlyos a helyzet a munkavállalás, illetve a munkaadás területén, tehát van-e elég munkavállaló, hogyan tudjuk ezt az űrt betölteni. A tanulóképzés, hogy térjünk vissza ahhoz a nagyon régi sémához, hogy a mester tanítsa ki a tanítványát. A klub célja az is, hogy az iskolák napra kész és hasznos tudást biztosítsanak a vendéglátást tanuló fiataloknak, valamint az, hogy Magyarországon is versenyképes keresetet tudjanak biztosítani azoknak, akik ezen a területen képzelik el a jövőjüket. Június 30-áig kell a parlagfű virágba borulását megakadályozni. Ha pedig addig nem teszi meg a földtulajdonos, akkor július 1-től büntet a hatóság. A bírság 15 000 forint és 5 millió forint közé eshet. 2005-től kezdve különös eljárási szabályok érvényesek a parlagfű mentesítésére, illetve annak az ellenőrzésére. A parlagfű nagymértékű elszaporodásának az egészségügyi és gazdasági károsító hatása számottevő. Allergiás tünetek közé sorolható az orrfolyás, szemviszketés, valamint a nehéz légzés. Éppen ezért fokozott figyelemmel kell telkünket is vizsgálni. Ez az esős, csapadékos időjárás jelentősen befolyásolta a növényeknek a vegetációs időszakát, ezáltal a virágpor szórásban is tapasztaltunk egyfajta változást a tavalyi évhez képest. Előrevetítve feltételezzük, hogy talán kicsivel korábban, tehát július 10-e előtt fog majd a parlagfű is megjelenni a csapdába. Aki nem gondoskodik a parlagfű írtásáról, ott a hatóság elrendeli a közérdekű védekezést, azaz a lekaszálást, amelyet egy külső vállalkozó végez az állam megbízásából, majd később ezt behajtják a földhasználón, mondta Jordán László, a NÉBIK munkatársa. A kényszerkaszálását a közérdekű védekezés mellett, vagy hogyha ez nincs, attól függetlenül is, kiszabásra kerül a növényvédelmi bírság, ami 15 000 forintnál kezdődik, ez a legalsó összeg, és 5 millió forint a felső határ, attól függően, hogy ez a parlagfű volt mekkora, hol helyezkedik el,
milyen súlyosbító vagy éppen enyhítő körülményeket lehet figyelembe venni. Minden esetben egyedileg mérlegel az eljáró hatóság, de a határozat átvételétől 30 napon belül a telektulajdonosnak ki kell fizetnie a bírságot. Tavaly évben több mint 1000 bejelentés érkezett, de hol is tehetjük ezt meg? Bármelyik közigazgatási felületre be lehet jelenteni, akár a kormányablakban is, de a leggyorsabb módja az, hogyha egyenesen ahhoz a hatóságot jelenti be, aki a helyszíni ellenőrzést végzi. Ez külterületek esetében a járási földhivatal, belterület esetében pedig a települési önkormányzat jegyzője. A parlagfű gyakran összekeverhető a fekete űrömmel, hiszen ennek virágzása ugyanarra az időszakra tehető, emellett levelük is hasonló. Egy ingyenes applikáció segítségével viszont könnyedén felismerhetjük a különböző növényfajokat, ezáltal biztosak lehetünk a növények típusában. Holnap tartja következő ülését a Gyöngyösi Képviselőtestület. A csütörtöki ülés legfontosabb napirendi pontjait a frakcióvezetők ismertették Fórum című műsorunkban. A képviselők hónapok óta dolgoznak a parkolási rendeleten, a téma júniusban is előkerül, és egy új ponttal, a Kohári úti közlekedési rend változásával is kiegészül. Az ott élők aláírás gyűjtésbe kezdtek, a forgalmi rend változás hatására ugyanis a Török Ignác utca csak nagy kerülők árán közelíthető meg. A helyzet megoldására már javaslatok is vannak. Ez az egyik megoldása egyébként, ahogy lehetne rendezni ezt a forgalmi helyzetet, hogy a tér szűkítésével, mert ott egy elég nagy tér van, a tér szűkítésével kialakítunk balra kanyarodósávot, vagy egy másik megoldás, ami szerintem lehet, hogy célra vezetőbb és olcsóbb, hogy a Török Ignác utca iránya megfordítódik, tehát a Páterkis-Szaléz utca felől lehet behajtani. A zöld területek karbantartásával foglalkozó napirend ismét a grémium elé kerül. A Város Gondozási ZRT egy új szolgáltatási javaslat talált elő, amit azok a lakosok vehetnének igénybe, akik valamilyen okból nem tudják rendben tartani a családi házuk előtti közterületet. Ha úgy gondolta volna, hogy ő egy ilyen szolgáltatást felajánl a lakosság részére, akkor fogja, felad egy újsághirdetés, megszórja a családi házas környékek, mert főleg őket érint, és azt mondja, hogy hát aki nem tudja, ő nagyon szívesen megcsinálja ilyen óradíjért. És ha valaki igénybe veszi, ha nem, nem. De miért kell ehhez képviselőtestületi döntés? A képviselők tárgyalják a 2018-as költségvetési rendelet módosítását is. Nagyon sok minden már a általános tartalék terhére ment, de úgy néz ki, hogy az elmúlt ülésen el is fogyott az általános tartalékunk, és nagyon sok minden olyan van benne, amiről igazán nem is számoltunk, és tényleg most már a hiányok következnek. Viszont azért sok minden van, ami pozitív ebbe a költségvetési módosításba, hiszen sok olyan projekt elindult a városban, amire nagy szükségünk van. A városnak a nagyobb volumenű fejlesztések megvalósításához szüksége volt hitelfelvételre is, a költségvetés újra gondolására, tehát főként a fejlesztések és karbantartási munkálatok miatt kialakult forráshiány miatt lesz szükség. A Gyöngyösi Önkormányzat ebben az évben is nyári napközis tábort szervezett gyermekek számára. Idén az Egressy Béni két tanítási nyelvű általános iskola ad otthont az eseménynek, amely június 25-től 27-ig tart. Számos színes programot szerveznek a gyerekeknek, többek között megismerkednek a tűzoltósággal és a rendőrséggel, valamint meglátogatják a múzeumot és a könyvtárat is. A tábor 3 millió forint támogatással valósult meg. Toronyépítés, életre kelt pillangók és kifestők. Az első nap az önkormányzati táborban egy érdekes színező megismerésével telt, valamint ismerkedős játékokat játszottak a gyerekek. Dobálni kellett a labdát egymásnak, és ugye fel kellett sorolni a neveket, így csoportokra voltunk osztva. Aztán játszottunk, három tulajdonságot kellett elmondani a magadról. Számos színes programban vesznek részt a diákok az elkövetkezendő 5 hétben, köztük meglátogatják a könyvtárat, múzeumot, különböző előadásokon vesznek részt. Ezen kívül a tűzoltók és rendőrök munkájával is megismerkednek, de a filmezés is a program része. Azt várom, hogy menjünk el vagy a moziban, nézzünk ilyen filmeket. Az adatlapokat május 31-ig kellett visszaküldeni a szülőknek, voltak, akik határidő után küldték, de annak ellenére azokat a nyilatkozatokat is figyelembe vették. Lesz kedvezmény is, illetve ingyenesség is, de azoknak a gyermekeknek, akiknél ez nincsen, akkor egy napra 605 forintot kell fizetni, ezért természetesen nem csak a programokban vesznek részt, hanem
háromszor étkezésben, tehát 10 órai uzsonna, illetve ebédben. Összesen 111 gyermek jelentkezett a napközis táborba, melynek az Egressy Béni két tanítási nyelvű általános iskola ad otthont. Az önkormányzat nagyon fontosnak tartja, hogy a nyári szüneten is a gyermekek ne legyenek felügyelet nélkül, hogy a szülők nem minden héten tudják elvinni őket nyaralni. A szervezők remélik, hogy a gyerekeknek tetszeni fog a program, és jól fogják érezni magukat. Kreatív, kézműves és játékos hittan programokon, valamint kirándulásokon is részt vehetnek a Bertalan Barátai tábor résztvevői. A programot 6 évvel ezelőtt indította útjára a gyöngyösi felsővárosi plébánia. Ez alatt az idő alatt a tábor kinőtte magát. Népszerűségének köszönhetően ma már 9 helyszínen folynak a foglalkozások. Énekeket és táncot is tanultak a gyerekek a Bertalan Barátai nyári táborban. 130 diák tölti a gyöngyösi felsővárosi plébánia által szervezett egyhetes táborban a vakáció első hetét. A táborozók 9 csoportban fedezik fel a várost és vesznek részt a programokon. Játszanak, fűznek, előadásokat tartanak, templomokat fedeznek föl, szentekről, szobrokról, egyebekről, művészeti szempontból értékeléseket hallgatnak meg, és a délutáni pedig egy kicsit hitéleti program. Tehát úgy van megosztva, hogy egy-egy csoportnak van egy szakmai vezetője, meg egy hitoktatója, és a hitnek egy kicsit játékosabb, lazább formája jelenik meg náluk. A gyerekek délelőttönként leginkább kreatív foglalkozásokon vesznek részt. Csinálni fogunk majd gyertyákat, meg kedden megtanítottak minket frisbizni, és most pedig pólót festettünk. Először a templomba mentünk, utána itt volt szabad foglalkozás, utána bementünk, és mappát díszítettünk szerintem. És hogy mit várnak a táborozók a legjobban? Én igazából az állatkertet, ugye pénteken megyünk állítólag az állatkertbe. Nekem az állatkertezés, meg a Szentkútra kirándulás. A gyerekeknek Márta nővér is foglalkozásokat tart. A programokat ő is igyekszik jó hangulatúra és interaktívra összeállítani. Az én mércim az tulajdonképpen az, hogyha én is jól érzem magam, akkor szerintem a gyerekek is. És hát én próbálok olyasmiket hozni, ami engem is érdekelne, azt hiszem, hogyha gyerek lennék, meg még most is. De volt egy kis vetítésünk is a hivatásról. Bár a tábor népszerűsége egyre nagyobb, idén második turnust nem szervez a plébánia. A jelenleg náluk táborozó 130 gyereknek viszont igyekeznek tartalmas és emlékezetes programokkal útjára indítani a nyári vakációt. A labdarúgó MB3-ban a 9. helyen végzett a Gyak felnőtt csapata. A zöldfehérek házatáján a tavasszal egy ismert szaktekintély, Csank János vette át a munkát, azzal a nem titkolt elvárással, hogy a harmadik vonalban tartsa a mátrai csapatot. Az első mérkőzések után a rutinos szakember nem tűnt felhőtlenül derülátónak. Úgy meglepett a gyöngyös futballja, kicsit negatívabb, bevallom őszintén, akár a pályát, ha nézem. Elénekelhetni, hogy ez a helyről semmi sem változott. Tehát azért ettől egy kicsit úgy többet vártam úgy általában, de a magyar futballra jellemző ez, hogy egyes megyék visszaesnek, mint a Heves például, hiszen a Egernek ez a mély repülése évek óta, ez már szánalmasnak mondható. Ebben komoly szerepe van embereknek, és amit elfelejtették, hogy Magyarország az futbólia. Tehát lehet szeretni, nem szeretni, de ez futbolja, ez érdekli az embereket igazán. Passzív érdeklődés nagyobb már, mint az aktív. Egy városnak a népszerűségét semmilyen sportág nem tudja emelni a futballon kívül. Eltelt néhány hét, és Csank János kisebb csodát tett a csapat, sorra nyerte mérkőzéseit, és szinte csak a dobogós helyezettektől szenvedett vereséget. A bajnokság végére pedig már nem a bentmaradás volt a fő téma, hanem egy új kérdés, Csankkal, avagy nélküle indulhat az őszi szezon. Bevallom férfiasan, hogy most én sem tudom, mert szerencsére vannak ajánlatok, és kicsit válogathatok is, bár igazából már más szempontokat is figyelembe veszek, mint régen, nem sokat gondolkodtam azelőtt. Volt, hogy elmentem otthonról, barátom nem is tudta, Egerbe voltam, és mikor visszajöttem, akkor már Békés Csaba edzője voltam, ami nem olyan közel van Egerhez mondjuk. Tehát nem szoktam túl sokat variálni. Vannak szempontok nyilván, ami
azért szakmai most már nincs annyira, hiszen NB1-ben nem hívnak nyilván, tehát NB2 az visítva, ott van valami, de hát az szerintem az ugrik, tehát marad az NB3, különösebben már egy annyira nem érdekel, tehát az, hogy itt most fakítsak. Egerbe menni? Nem, Egerrel nem nincs kapcsolata, meg erről. Már rendszeresen ott vagyok, mert az előfordulok sűrűn Egerbe, de nem, különösebben úgy nem érzek semmilyen dolgot, hogy nagyon kéne menni, nem is keresnek nyilván, de majd lesz valami, a Gyöngyös még benne van a kosárban. A kosár úgy tűnt kiürült, és Csank János döntött, a 2018-19-es NB3-as bajnoki évadra történő felkészülést Gyöngyösön kezdje meg a prolicenses mester. A játékos keretben több helyen is várható változás, egy már biztos, a gólerős csatár Barta a fővárosba igazolt. Számos vállalat még nem kötötte össze számlázó rendszerét a NAV-val. A felkészülési idő rövidsége több meghatározó cégnek is problémát okoz. Van olyan társaság, amely előzetesen jelezte az adóhatóságnak, hogy csúszni fog az online számlázással, és méltányosságot kért. Az adatszolgáltatási kötelezettség nem teljesítése miatt a cégek számlánként 500 ezer forintos mulasztási bírsággal sújtatók, írja a Világgazdaság. A nehezebb piaci időszakok átvészelésének megkönnyítésére az Agrártárca a következő évi gyümölcsszezonra olyan több éves szerződési konstrukciót dolgoz ki, amelynek alapján a feldolgozó üzemeknek a termelő partnereik számára jó előre felvásárlási ajánlatot kell tenniük a kiszámítható üzleti kapcsolatok jegyében. Ezt az indokolja, hogy az idei hirtelen felmelegedés után több megyfajta is egyszerre éred be, és mivel a szomszédos országokban is hasonló helyzet alakult ki, értékesítési gondok adódnak. Most jönnek a nap legfontosabb hírei, még egyszer röviden. Megalakult a Vendéglátós Mesterek Klubja. Július 1-től már büntetnek a parlagfüves területekért. Önkormányzati napközis tábor a gyerekeknek. Köszönöm figyelmüket, ez volt az aktuális szerdán. Holnap délelőtt 9 órától a képviselőtestület ülését közvetítjük, de az aktuális nem marad el, 18:20-kor ismét jövünk friss hírekkel, addig pedig a weblapunkat is felkereshetik, www.gyongyostv.hu. Minden jót, a viszontlátásra!